Sziasztok! Már talán egy év is eltelt, hogy utoljára egy Aushida Audio termék járt nálam, szóval amikor néhány hete megkerestek, hogy tesztelném az új SMSL C200 Pro DAC ampjukat, akkor kaptam az alkalmon, mert hát kíváncsi voltam, hogy hol tart manapság ez a megfizethető kínai hifi termékkategória. Természetesen a szokásomhoz hűen elég részletesen ki fogom nektek vesézni ezt a kis dobozt is. Annyit azért elszpoilerezhetek, hogy a $200 körüli árához képest elég jó kapudrognak bizonyult ez a cucc, annak, aki most gondolkodik egy olcsó asztali rendszer vásárlásán, amely nem csak DAC-ként funkcionál, hanem egy potens fejhallgató erősítőként is. Nos, erről lesz szó ebben az epizódban, a részletekkel pedig hamarosan jövök. A C200-as a szokásos egyszerű fehér dobozban érkezett, és a DAC mellé megkapjátok a szokásos tartozékokat, mint például a használati utasítást, a tápkábelt, az USB kábelt, a Bluetooth antennát és az RC8C típusjelzésű távirányítót is. Maga az eszköz meglehetősen kompaktra sikeredett, és a design is a szokásos SMSL műszerdoboz formanyelvet követi. Az előlapon egy 6,3 mm-es single-ended fejhallgató kimenetet találhattok, mellette egy 4,4 mm-es szimmetrikus fejhallgató kimenet, majd középen egy encodert helyeztek el a tervezők, amellyel nem csak a hangerőt változtathatjátok, hanem ki és be is kapcsolhatjátok az eszközt, valamint a menüben is barangolhattok a segítségével. Az előlap jobb szélén egy fehér 7-szegmenses LED kijelzőt találhattok, tehát ezúttal nincs fancy színes egérmozi. A hátlap meglehetősen zsúfolt, de ennek megfelelően funkciógazdag is. Bal oldalon egy szabvány IEC tápcsatlakozót találhattok, ami alapján rögtön le is vonhatjátok azt a következtetést, hogy a C200 Pro is egy beépített kapcsolóüzemű tápegységgel rendelkezik. Mellette a digitális bemeneti szekció, amely a Bluetooth antenna csatlakozójából, digitális, optikai és koaxiális, valamint egy USB-C bemenetből áll. Ezután következnek az analóg kimenetek. Kapunk itt egy pár RCA ajzatot, valamint mellettük egy pár szimmetrikus kimenetet, amelyet ezúttal XLR helyett 6,3 mm-es TRS ajzatokkal valósítottak meg, valószínűleg a helyhiány okán. A C200 Pro menüje meglehetősen egyszerű, az első menüpontban a 4 digitális bemenet között váltogathattok. Egy szinten lejjebb 7 különböző kimeneti aluláteresztő szűrő közül választhattok. Lehet, hogy az én fülemmel van a baj, de én továbbra sem hallok semmi szignifikáns eltérést ezek között a szűrők között. A következő menüpontban a DPLL, azaz a digitális fáziszárt hurok sávszélességét változtathatjátok meg 9 lépésben. Az ISS DAC chipek DPLL funkciója arra szolgál, hogy kisimítsa és stabilizálja a digitális bemenetek órajelét, és csökkentse a jittert, és folyamatos, precíz dekódolást biztosítson. A DPLL sávszélesség természetesen állítható, és ezzel egyúttal befolyásolható a hangminőség és a stabilitás közti kompromisszum is. Minél kisebb ez a szám, annál jobb a hangminőség, de annál nehezebben tolerálja a DAC chip azt a jittert, amelyet mondjuk egy CD lejátszóban vagy egy tévében található, kutyaütő minőségű időalap okoz. Ebből következik, hogy minél magasabb ez az érték, annál zökkenőmentesebben tudja dekódolni a DAC a bizonytalanabb órajelű forrásokat is, cserében feláldozunk egy keveset a hangminőségből. Tehát, hogyha túl kicsire, azaz túl szűkre állítjuk a sávszélességet, akkor egy instabil forrásnál akadozhat a hang, vagy elveszítheti a szinkront, ha pedig túl nagyra tekerjük ezt a számot, azaz megnöveljük a sávszélességet, akkor a DAC jobban fogja tolerálni a jittert, de kismértékben romolhat a hang precizitása. A következő menüpontban az USB bemenet audio osztályát határozhatjátok meg. Előfordulhat, hogy néhány forrás csak a régebbi UAC 1.1-es szabványt támogatja, de egy modernebb számítógép vagy streamer használata esetén érdemes az UAC 2.0-át választani. Ez utóbbihoz Windows alatt érdemes feltelepíteni a szükséges drivereket is. Ezután a kijelző fényerejét állíthatjátok be 8 lépésben. A távirányítón található FM gomb hosszú megnyomásával a kijelző teljesen kikapcsolható, ami nagyon jól jöhet, például ha a C200-ast a tévé közelében helyezzük el.
Végül az utolsó menüben azt választhatjátok ki, hogy a vonal kimenetre küld-e a DAC a dekódolt jelet, vagy a fejhallgató kimenetekre. A DAC házát felpattintva nem találtam semmilyen drámai dolgot, a panelja szépen van megtervezve, és mindenfelé normális minőségű alkatrészeket találhattok. Ennek megfelelően például a kapcsolóüzemű tápegység a szükséges biztonsági és érintésvédelmi megoldásokkal is rendelkezik. A DAC olyan segédfunkcióit, mint a kijelző vezérlését, az encoder olvasását, az infravörös távirányító jeleinek a feldolgozását, vagy a kimeneti relé vezérlést egy 8 bites STC 8G 2K64S4 mikrokontroller segítségével oldották meg. A digitális jeleket az XMOS XU316-os mikrokontroller dolgozza fel és készíti elő az ISS-IS 9039Q2M DAC chip számára. A Bluetooth modul is egy régi ismerős, a Qualcomm QCC5125-ös, amely az AAC, SBC, aptX és aptX HD kodekek mellett LDAC támogatással is rendelkezik, azaz akár veszteségmentesen is lehet vele zenét streamelni. Természetesen a DAC még MQA támogatással is rendelkezik, amely működik az optikai és a koaxiális digitális bemeneteken keresztül is, szóval akár MQA CD-t is képes az a kis doboz dekódolni. A DAC chip analóg oldalán OPA 1612A műveleti erősítőkkel oldották meg, többek között az áramfeszültség átalakítást is. A kimenetek között hangfa relékkel vált az elektronika, hát nyilván nem egy Omron, de ebben a DAC-ban ez teljesen elfogadható. Magát a fejhallgató erősítő részt diszkrét félvezetőkből építették meg, amely saját passzív hűtéssel is rendelkezik. Szükség is lehet a hűtőbordára, hiszen 16 ohm esetén 2x2,6 wattot, 32 ohm esetén 2x1,3 wattot, de még 600 ohm esetén is 85 milliwattot képes kipréselni magából a C200 Pro, ami azért sokféle különböző energiaigényű fejhallgató meghajtására alkalmas lehet. A HiFiMan Edition XS fejhallgatómat mindenféle gond nélkül dörrentette meg, emellett az is jó hír, hogy egy érzékeny fülmonitort rászúrva az eszközre nem hallható semmilyen alapzaj, szóval a fejhallgató erősítő zajpadlója meglehetősen alacsonyan van. Ami miatt talán egy icipicit csalódott vagyok, hogy a szimmetrikus fejhallgató kimenet bizony itt is csak kényelmi funkció, tehát semmilyen teljesítménybeli vagy hangminőségbeli előnnyel nem jár a használata, mert bizony single-endedre van vezetékezve. A léte csupán azért üdvözlendő, mert esetlegesen megspórolhatunk vele egy kábelcserét a fejhallgatónkon, például ha hordozható zenelejátszónkat szimmetrikus kábellel használjuk, akkor nem kell lecserélni ezt a kábelt, amikor a C200-as szeretnénk ugyanezzel a fülessel hallgatni. Az SMSL C200 Pro DAC-nál egy firmware frissítés vált szükségessé, mivel az eredeti szoftver verzióval egy az USB Audio Class 2.0-val kapcsolatos hiba jelentkezett, mégpedig, hogy a lejátszott hang egy oktávval mélyebben szól a valóságnál. Az SMSL gyorsan reagált a problémára és kiadott egy firmware frissítést, amely kijavította ezt a hibát. A frissítés elérhető az SMSL hivatalos weboldalán. Gyanítható, hogy ha ma vásároltak egy C200-est, azon már a frissített firmware lesz telepítve, de ha az előbb részletezett hibával találkoztok, akkor a probléma szoftveres és könnyen olvasolható. Az SMSL C200 Pro hangminősége határozottan jó, persze nem tudja azt a nyugodt részletező hangzást, mint például a Chord Mojo 2, a Guster R26-os mellé rakva meg rájön az ember, hogy a V8-as motorokhoz hasonlóan az ellenállás létrás DAC-ok a pokolban is ellenállás létrásak, de persze ez az összehasonlítás nem igazán fair. Minden esetre a C200-as azért nincs egyiktől sem fájóan messze. A hangja ez a tipikus transzparens, színezetlen ISS hangzás, amit egyébként sokan szeretnek, hiszen nagyon hatásosan elhiteti velünk, hogy azt halljuk éppen, ami a felvételen van, se többet, se kevesebbet. És a valóban nem hallani semmi oda nem illőt, az egész frekvencia tartományban arányosan szólal meg. Én el tudom képzelni, hogy a független mérések majd meg fogják erősíteni azt, amit hallani is lehet. A DAC hangkaraktere feszes a gyors tranziens válasznak köszönhetően, és igazából a színpad méretei és a hangszerek pozícionálása is teljesen rendben van, nincs olyan brutális holografikus prezentációja, mint az R26-nak, vagy a Denafrips Venusnak, de nem is kell ezekkel versenyeznie.
Összességében szerintem a hangja több, mint jónak mondható, azt figyelembe véve, hogy egy belépő kategóriás vagy büdzsé termékről van szó. Szóval, ha szükséged lenne az íróasztalodon egy viszonylag kis lábnyommal rendelkező DAC-ra és fejhallgató erősítőre, de nem akarod eltolni a falig a biciklit, vagy egyszerűen a büdzséd nem enged meg egy ennél komolyabb eszközt erre a célra, akkor szerintem nem kell ezen a vásárláson olyan sokat gondolkodni. A következő lépcső hangminőség tekintetében például a Chord Mojo 2 lehet, de az ugye több mint kétszer ennyibe kerül, és bár a Mojo hallhatóan jobb, de azért nem ennyivel. Hiába a hifizés a csökkenő megtérülés sportja, szóval ezen nincs semmi csodálkozni való. Minden esetre, ha megtetszett a cucc, akkor a leírásban található nem affiliate linkeken keresztül meg is vásárolhatjátok. Amennyiben szeretnétek támogatni a munkámat, illetve rendszeres támogatóként csatlakozni a YouTube csatornámhoz, akkor a videó leírásában megtalálhatjátok a szükséges linkeket. Ezeken felül lájkoljatok vagy diszlájkoljatok, iratkozzatok fel, ha azt esetleg még nem tettétek meg, és kommenteljetek is a videó alatt vagy a csatornám Discord szerverén. Köszönöm szépen, hogy végignéztétek a videómat, nem sokára újra jelentkezem.